Újdonság a Ponyvashop kínálatában a kezemben tartott műszaki textília, amelynek fő jellemzője, hogy szilikon bevonatot kapott az üvegszál textil alapszövet. Ez a speciális bevonatú műszaki textília kifejezetten ipari környezetre lett kifejlesztve, elsősorban hegesztőfüggönyök, mint ahogy azt mögöttem is láthatod, különböző takaróponyvák, mint amit a kezemben is fogok, és formára szabott takaróponyvák készítésére alkalmas. Ezt a három terméket raktuk mi most be a Ponyvashop kínálatába, erről szeretnék egy kicsit bővebben beszélni. Egyik fő felhasználási terület a hegesztőfüggönygyártás, természetesen ezt is megtalálod a Ponyvashop kínálatában. Kialakítását tekintve Ponyva fönt kapott egy gyűrűt, amin el tudod húzni vízszintes irányba, függőleges irányba pedig kb. 50 cm-enként karikát, amivel az oldalsó rögzítést megoldható. Az alapanyag fő jellemzője, hogy tartósan 180 fokig hőálló, de időszakosan akár 800 Celsius fokot is el tud viselni. Ebből az alapanyagból gyártunk még sima takaróponyvákat, amely tűzveszélyes környezetben alkalmas különböző tárgyak, alapanyagok letakárására, és formára szabott takaróponyvákat is tudtok rendelni tőlünk, amely gépek takarására kiválóan alkalmas. Jelen pillanatban például ezt a kompresszort akartuk le vele, megakadályozva, hogy a hegesztő szikra rápattanjon. Mindhárom bemutatott terméket a Ponyvashop oldalán nagyon jól paraméterezhetően meg tudsz rendelni. Amennyiben mégis elakadtál a rendelés folyamán, vagy nem találod a számodra megfelelő terméket, bátran keresd bennünket elérhetőségeink bármelyikén, kollégáink biztosan fognak tudni megoldást adni neked a problémádra.